Itt van. Itt van. Gyűrű. Nagyon szeretem. Babafejek. Korán. Nézd csak. Így kell menni. Nem ordibálni, nem haladni, hanem így kell csinálni. Fogd meg a kezed, úgy mi. Úgy mi. Ne úgy. Baba. Nem magára húzta. Nézd már, fiam. Azért. Finomabban kell a hölgyekkel. Igen, nagyon jó már. Szuli. Hát hogy mert a Szuli? Ez momentum. Gyere ide. Gyere. Ja, hogy a Szumi kellene neki. Korréba kell menni. Melyiket? Az jobb, mert az a másik. Itt van. Itt van. Nézzétek. Beús. Józan kíséri. Trixi. Trixi.